Egyiptomban koptoknak nevezik a keresztényeket. A muszlimok a fáraó népének hívják őket, mivel az ősi egyiptomiak utódai, akik keresztényekké lettek. Az első keresztény közösségek itt alakultak ki. A muszlim vallású arabok csak Krisztus után 641-ben érkeztek Egyiptomba. Ma itt a legtöbb ember Allahhoz imádkozik. A Vörös-tenger. Ezen a bibliai helyen vezette ki Izrael népét Mózes az egyiptomi fogságból. A Vörös-tenger közelében volt a szerzetesség bölcsője is. Az Isten szolgálat út a mennyországba. A sivatag az a hely, ahol az ember Istennel találkozhat. Magány és elmérkedés. 44 éven át ebben a barlangban élt Remete Szent Antal a 3. század végétől. A hagyomány szerint 105 éves korában halt meg. Itt nyugszik a hegyek lábánál. Az első keresztény kolostort tanítványai alapították. Szent Antal tanítása ma is érvényes. Ora et labor. A vádi nátrumban épült Szuriáni, az úgynevezett szír kolostor a legszebbek közé tartozik. Világhírű könyvtárom a London. A sivatag szent terület számunkra. Ezen a helyen valaha Ízisz uralkodott. Filé, az ősi egyiptomi vallás utolsó központja. A Nílus, melynek hátán valaha a napbárkák siklottak. Jelen és múlt, idő és időtlenség. A komomai kettős templom. Kor nélküli táj, ég, sziklák, víz és homok. A Nílus mentén áll az idő. Kövek ősi vágyak tanúi.